Ne, van... Énekeljem? Twist, twist, ide néz, itt a remek twist! És így néztük egymást, így fixéroztuk, és azt mondtuk, megvan. Ne kérdezz, miért szorítja a torkom fájdalom. Egyel vagy ott stégen ülve, a lábam lógatom. Budapest 40 fok, Sashalom, Veres Péter utcán sétálok, és valaki azt mondta, hogy itt lesz a nagy felállású Hungária, amit nem nagyon hiszek el, hiszen hát miért lennének pont itt? 1995 óta nem találkoztak. Arra gondoltam, hogy megkérdezem azt a nénit. Kezi csókolom, hogy tetszik lenni? Köszönöm szépen. A Hungáriát keresem, itt vannak? Igen, itt vannak. Komolyan? Komolyan, igen. Itt a Hungária. A Hungária együttes 1967-ben alakult. Az összetétele többször változott, aztán 1979-ben felállt az a csapat, akikre talán ma a legtöbben emlékeznek. Nagyfába vágtuk a fejszínket, de végül is sikerrel jártunk. 1995 óta nem voltak így együtt ők hatan, de most a már említett Sashalom egyik hangulatos kocsmájában egy asztalnál ülnek és sztoriznak. Mikor voltatok így együtt utoljára? Emlékeztek? Emlékszem? Így együtt. 95-ben. 95-ben, ja. Igaz? Biztos. Vagy? Nem, akkor. Részletekben voltunk, de így nem. Hogyha beindul egy házi buli, akkor mindannyian tudjuk azt, hogy éjjel 2 felé előkerül a csókkirály, a csavar fel a szőnyeget a hotelmentól, és mindenki erre őrjön. Tehát valahol mélyen ott van bennünk az egész. Van benne egy olyan életigenlés, egy olyan vidámság, egy olyan kapaszkodó, amire azt mondom, hogy mindannyian szükségünk van, és volt is. Egy ilyen szocialista típusú házi buli alkalmával találkoztam a Hungáriával, és így gyakorlatilag nagyon jól vitte a bulit. Nagyon jól lehetett rá még nekem is annak idején. Hogyha valamiért ők népszerűek lehettek, akkor tényleg pont ez az érzés, hogy lépjünk ki magunkból, hagyjuk ott a hétköznapokat, táncoljunk, csókolózzunk a kapuajban, üljünk, álmodozzunk arra, hogy olyan klassz kocsiban ülünk, amilyen nekünk valószínűleg soha nem lesz. Tehát, hogy így a zenéjükkel, meg azzal az életérzéssel, amit ők sugároztak, valahogy így elemelkedtek az akkori valóságtól. Ők azok, akiket azt hiszem, hogy mindenki, aki itt született és érti ezt a nyelvet, bármikor megnézhet, és bármikor örömmel néz meg. A Hungáriára abszolút elmondható, hogy ez a mai napig trendi tud lenni, tehát semmi szégyelnivaló zeneileg nincsen benne. Igen, a Hungária olyan, mint a farmer nadrág, sosem megy ki a divatból. Nagyon jó! Ez egy ilyen emlékkép, ami, hát mondom, sokféleképpen ragad meg a különböző embereknek a memóriájában. De az mindenképpen el kell mondani, hogy ugye a Hungária együttesnek akkor már jó néhány éve volt a háta mögött, és ebben különböző emberek különböző időszakot töltöttek el. Azért is mondtam az előbb, vagy gondoltam az előbb, csak aztán nem szóltam közbe, hogy amikor azt mondtad, hogy ez 3,5 év, vagy 3 évet ölel fel, akkor közbe akartam szólni, hogy már akinek. Csava fel a szőnyeget, még ma éjjel, csava fel a szőnyeget. A bútorokat gyorsan tót szerte széjjel, ne félj, baj nem lehet. Hozd el a lámpát, nyisd fel az zongorát, a zene szóljon és szálljon az éjjel át. Tűted el a rendet, meg tűt a csendet, csava fel a szőnyeget. 79-re a Hungária eljutott valameddig, 67-től kezdve, amikor is megalakult. És az előző 12 évben azért játszottunk mi együtt itt szekciókban. Tehát például Kékes Zolival legalább majdnem 10 évig, Robival is 8 évig körülbelül. Mire odáig eljutottunk, aztán a Nova, a Dolly és a Gyula később érkeztek, de a Gyuláról meg lehet említeni, hogy ő volt a legelső. A 6 közül pedig én voltam a legelső, mert én alapítottam még 67-ben, de közvetlen utána, 2 vagy 3 évre Gyula volt az, aki bejött.
csak aztán ő ki is ment. Tehát ebben a korban, amikor egyébként az egész ország importálta ezt az almaszappanszagú diszkót Ausztriából, meg Németországból, megérkezni egy rock and roll zenekarral, akik fecskefarkú kedilekekről énekelnek, meg izéről, meg csőnadrágját meglazította, meg konty, meg ezek a rakétakannák, ugye, ezek a tényleg ilyen drótbetétes melltartók, meg a fűzők, meg ilyen pöttyös ruhádat, meg ez nem működött. Ja, persze, de hát ez arrébb van 50 évvel. De pont ezért működik ez a dolog. Pont volt egy olyan állóvíz, hogy mint annak idején, amikor Beatles betört a Beat-tel, és aztán Beat lett. De rock and roll ugyanígy annak idején Amerikában. Tehát egy állóvíz volt, és valamire szükség volt itthon is. Mi ezt persze nem tudtuk, hanem beletaláltunk ebbe a dologba. Ez amire tulajdonképpen a Miki azt mondta, hogy ezotérikus dolog, mert hát megéreztük végül is. Valamit éreztünk, persze szerettük ezt, amit csinálunk, de a közönség ízlésével is találkozott. Hát nem beszélve, hogy aztán később beszélgettünk fiatalokkal, akiknek ez olyan jellegű újdonság volt, soha nem felejtem el, Népligetben játszottunk, és punknak néztek minket. Mert akkor a punk, hát volt egy ilyen punkos irányzat, amelyik legalábbis ilyen szemüvegek, egészen más jellegű zenével, de punknak néztek, mert ezt a rock and roll-t, ezt a extra clownot nem ismerték. Automaták villognak a teremben, a szerencsémet az egyikkel nem érem. Amikor elkezdtük a Hungáriát, akkor én még egészen nem voltam ebben biztos, hogy ez ebből egy nagyon nagy dolog lesz, hogyha együtt elkezdünk játszani, viszont ha a próbák során már szépen lassan kiderült, hogy nekünk a rock and roll áll igazán jól. Az, hogy ez az együttes 3 évig reuzált, hogy úgy mondjam, és utána szétspriccelt a szélrózsa minden irányába, azért azóta tényleg 26 év eltelt, és de 26 évben, 83 és 2009 között 26 év van, ezt azért ki tudom számolni. És itt olyan emberek ülnek most az asztal körül, akik hát a következő 26 évben mutattak valamit, nem is keveset, tehát kicsit inkább ironikusan értendő. Szóval sok mindent csináltak, sok mindent tettek le az asztalra, hogy ezt a nagyon-nagyon által nem különösebben szeretett közhelyet használjam. Tehát magyarul szerencsés volt a mi összetalálkozásunk, túl szerencsés, azt is mondhatnám. Annyira drukkoltunk, hogy fog ez elsülni, tehát ilyen borotva élen táncolt az egész Hungária image, hogy fogadják a ruhákat, hogy fogják ezt a zenét abban az időben, amikor mindenki heavy metal játszott, és a őszinte kőkemény volt a divat, és akkor egyszer csak egy ilyen banda megjelenik így hátrafésült hajjal, és akkor ez a feszültség hihetetlen volt, de mi is éreztük ezt, és arra emlékszem, hogy a Miki azt mondta mindenkinek, egyébként erre nagyon emlékszem, hogy gyerekek, ne mosolyogjatok, ne röhögjétek ki a figurát, már maga ez egy színjáték volt, végül színészet volt, és erre nagyon emlékszem, hogy ez egy nagyon fontos instrukció volt, hogy tessék hátrafésülni, ne nevessél, hanem szépen komolyan csinálni. Az első bulihoz. Én ugye addig, amíg ki nem mentem, addig bentről füleltem, hogy mi van, és amit az előbb kérdeztél, a folyamatot, azt hallottam. Hát először azt hallottam, ők játszanak, és akkor a következő, hogy 5 nóta lement, és akkor azt mondtam, hogy te az ki, meg ezek ki, mi? Sutogás, olyan nevetgéltek, meg nem nevetgéltek, és úgy volt egy-két taps is az 5 nóta után. Még a dolog, na most mire már mondjuk a buli feléig értünk, addigra először is, mire már én kimentem, addigra tele volt az egész.
bulira már sokan voltak, és egész egyszerűen a buli felétől őrjöngés volt. Tehát olyan szinten, olyan tapsokat kaptunk, tehát átbillent az egész, átbillent valami olyanba, hogy eszméletlen nagy siker volt. Amikor ez ide megérkezett a Fenyő által hozzánk, akkor ez már eleve egy retro dolog volt. És erre értettem azt, hogy egy nagyon ügyesen kitalált gépezet, hogy egy retróból csinálni egy trendet itt Közép-Kelet-Európában, ehhez mindenképpen nagy fifika kell. Szerintem a Hungária az teljesen ötös. Ráadásul a kortársai, azok a zenekarok, akik akkor voltak, azokkal szemben gyakorlatilag egy térben és időben összehasonlíthatatlan zenekar volt. Tehát voltak abban az időben csöves zenekarok, Bőrgatyába, meg a Hungária. Nem lehet összehasonlítani őket. Amikor kijött a Rock and Roll Party, meg utána a Hotel Mentor, akkor nem volt olyan ember, aki nem ismerte a Hungáriát. Akkoriban én még kicsi voltam, de emlékszem rá, hogy voltak a digók, meg voltak a csövesek. A digók voltak a hungáriások, csövesek azok meg a hobósok, meg a piramisosok. De ennek is van egyébként egy kulturális előkép, aki mit tudom, egyedül Magyarországon tudták a Versmondó Honvédet a Citera zenekarral összehasonlítani egyéb kategóriában. Számomra az volt észrevehető, hogy ezek teljesen más világot hoztak, mint eddig. Ugye nem a táncdal fesztivál korszak, megtörték ezt az egészet, és hoztak egy ilyen pálmafás, sapkás, napszemüveges, nagyon laza rock and roll feelinget, és mindenki nagyon jól érezte magát a színpadon. Az én anyukám ismerte a Fenyő Mikit, most ami környékről, vagy egy suliba jártak, ha jól tudom, egy suliba, sőt még azt hiszem apu is, és mesélte, hogy ültek a Szent István Parkba, így lógatták a lábukat a valamelyik padon, ültek, vagy a pingpongasztalon. És akkor mesélte nekem Fenyő Miki, hogy egyszer csinálok egy zenekart. Na ez lett a Hungária. Emlékszem olyan koncertre, ahol az első akkordok és az első melódiák megszólalása után érkeztek szépen a sörös üvegek a színpadra, és nem győztünk elhajolni előle. Na most milyen érdekes, hogy egy ilyen pillanatban az ember arra gondol, hogy esetleg őt nem akarják. De nem ez az igazság, mert a tanulásban az is benne van. Ha mi nem osztottuk volna meg ilyen mértékben az országról, az ország szerintem akkor két részből állt. Egyrészt a hungáriásokból, a jampikból, ez volt mondjuk az 50%-a a potenciális rajongótábornak, vagy a zene szerető tábornak. A másik fele a rockot szerette, és ott viszont nagyon sok együttes vonult fel. Tehát végül is azt is lehetne mondani, hogy előnyben voltunk, de ha nem lett volna az ellenpólus, akkor nem lett volna olyan erős a rajongótábor sem. Én így gondolom, most már ennyi év távlatában. Ez az, amitől olyan kirobbanó nagy siker volt ez a Hungária. Mindenki hozta a saját ötleteit. És ha véres vitákon keresztül is, de végül is szinte a legjobb jött ki. Ugyanis azt kell, hogy mondjam, hogy most visszahallgatva a régi lemezeket, jó, ma már lehet, hogy más hangszerekkel, más hangszínekkel, más világot élünk. De tulajdonképpen nem írnánk át a dalokat, így van? Ugye? Valóban. Tehát úgy jó, ahogy van, és nem csak azért, mert akkor az befutott. Milyen nagy dolog, akárhogy nézem. Tudod, hogy az ember visszahallgat ma egy jó pár évvel ezelőtti munkáját, és azt mondja, hogy ez úgy jó, ahogy van. Játszottuk a számot, nem tudom, a dzsungel rockot. És hazament mindenki, és a Novai azt mondta, hogy maradjunk mi még ketten itt, és próbáljuk ezt ketten játszani, mert nem jó, nem húz. És akkor ez a fogalom még nem nagyon volt, hogy nem groove volt elő, tehát nem ment előre a zene. Tudod? És ott ült olyan messze, mint most te vagy, a Novai. És akkor fél óra múlva közelebb jött, és egész közel, és végül belépett az én territóriumban, vagy a személyi körömbe, már itt ült az óromba, vagy az órom előtt. És egy pillanat alatt megjött az, ami leutánozhatatlan, még nekünk is néha, vagy előtte az volt, hogy és így néztük egymást, így fixéroztuk, és azt mondtuk, megvan. Ezek a dalok nagyon rokon dolgok azzal, amiket mi csinálunk, tehát a rockabilly és a rock and roll az elég rokon műfaj. Úgyhogy igazából annyiban változik a dolog, ne kiabálj, hogy igazából a kicsit nyersebb, bőgővel dolgozunk, és ettől egy picit más a dal, de igazából nagyon hasonlít az eredetére, tehát tőlünk ez abszolút nem áll messze, imádjuk ezt a dolgot.
Az alkotás folyamata az úgy zajlott, hogy én reggel 9-kor csöngettem a Fenyő Miki Pozsonyi úti lakásán, Pozsonyi út 32-ben, és szegény felesége akkor már rég talpon volt, és készítette a kávét. Ez volt az alapja az egész Hungáriának, mert az agymenés attól kezdve minden nap 3 éven keresztül reggel 9-től este 9-ig folyt. Az alkotás ez nem is okvetlen lakáshoz kötött, bár azért ott valósul meg igazából, de az alkotás az egy olyan dolog, hogy legalábbis az én részemről, vagy nekem az olyan, hogy a fejemben felvetődik valami, amiben vagy beleszeretek, vagy nem. És érdekes módon, amikben beleszeretek, az olyan erősen rögzül, hogy nem is kell okvetlen leírni azonnal. Ráér esetleg másnap, esetleg átaludt az ember az éjszakát, és utána felébredve újra megízleli az ötletet, és akkor igazán tiszta fejjel, ha nagyon jól cseng, akkor már el lehet kezdeni valamit. Akkor van egy jó bemondás, az ember ír hozzá egy kis dallamocskát, fú, de jól szól, ez már tovább inspirálja arra, hogy az egész számot zeneileg megírja, tehát a melódiát, harmóniát, ritmust, és akkor a szöveget pedig végigírja hozzá, úgyhogy persze minden dolog, minden hang, minden harmónia, minden kis ötlet inspirál a következő ötletre, tehát ez egy ilyen folyamat. Ezt nem tudom, hogy bírta szegény Ági, a Fenyőnek a felesége, meg a Fenyő, aki ugye most már úgy belegondolva, hogy egész nap ugye rendelkezésre állt a lakással, a kaja, meg tudtam, hogy szerdán már tarhonyás, mit tudom én, milyen szószos, mit tudom én, kaja van, lecsós kaja van, és tudtam már a menüt, érted, már be voltam épülve a családba, már nem tudtak nélkülem lépni, halál idegesítő lehettem, de reggel 9-től este 9-ig egyfolytában agymenés volt. Mindenki sziporkázott a próbán, hozta a dalokat, hozta az ötleteket, egymást inspiráltuk, és ezek között a dalok között volt nekem is egy kis ötletem, az volt a címe, hogy Micsoda buli. A Micsoda bulit viszont a Fekete Gyula írta magának, Little Richard stílusban. Vagy hogy vagy? Micsoda buli, micsoda buli. De hát egy oktával magasabban, mint Little Richard. Micsoda buli! Micsoda buli! Hát ez volt a gondolat. Aztán valaki bedobta, azt mondja, te milyen lenne ez Bigin-be játszani? És akkor olyan lett. Hát ez viszont nekem áll a legjobban. És akkor valaki azt mondta, hogy énekelje Robi. Tudod? Tehát valahogy így alakultak ezek a dolgok. Emlékszem például, hogy Ercsiben nőttem föl, ott van egy művelődési ház, mindannyian tudjuk, hogy a művelődési ház az hogyan néz ki, mert a színpada. A Hungária mégis telepakolt az egészet kellékekkel, nem csak hangszerek voltak, nem csak dobok, nem csak gitárok, nem csak szintik, hanem be is öltöztek, és az egész be volt tolva egy hatalmas Cadillac, hogy honnan szerezték 1980 akárhányban, fogalmam nincsen, és 1,5-2 órán az Ercsi művházból Las Vegas-t varázsoltak. El is hittem mindenki, Las Vegasban van, másnap az iskolában mindenki jampi frizurával 5 kg zselével a haján ment be, a bátyám is többek között, úgyhogy hatalmas hatást gyakorolt itt mindenkire az egész. Beindította a fantáziámat, hogy néznek egy színpad, amelyikben ott ennek a műfajnak a szimbólumai egyszer csak ott megjelenének a háttérben, és körülvenni a zenekart. Hogyha úgy öltöznénk, még úgyabbul öltöznénk, mint az első fellépéseinken, akkor először csináltattunk olyan ruhákat, most már direkt Szabóval, ma úgy mondanak designer, de maga a designer is valószínűleg én voltam, mert ismertem ugye az 50-es éveknek a divatját, saját szememmel láttam annó Amerikában, és ez mind ott volt bennem, és egyszerre azt vettem észre, hogy borzasztó sok erős és jó ötletem van, amit szeretném,
meg tudnánk osztani egymással, és mások is hozzászólnának. A zenekari tagokat is elkeresztelték, Szaxi, Maxi, Dolly, volt Duci Uci, Menő Jenő, akik a számokban szerepeltek, tehát tényleg egy ilyen képregény világ lenne az egész, pontosan olyan színekkel, ezekkel az élénk színekkel, meg néha-fagyi színekkel, egy egész világot teremtett a Fenyő. És az a fantasztikus az egészben, hogy a világ az a fejében megképződött, és utána pedig képes volt ezt meg is valósítani. A rock and rollt azt hiszem nem játszottuk, hogy mi rock and rollisták vagyunk, hanem mi voltunk a rock and roll. Mert annyira elhittük, hogy mi azok vagyunk. Mi egy valami nagyon újat kitaláltunk, és el is vártuk egymástól, hogy úgy viselkedjen. És ez a szerep egy idő után, és nagyon gyorsan, hónapok alatt nem szerep volt, hanem mindenki elhitte, hogy én a Rocky Robi vagyok. 1979 őszét írjuk, és a mai generáció nem tudja, hogy akkor még mindenkinek hosszú haja volt, tehát az volt a menő, ha valakinek jó megeresztett haja volt. Kimondottan a rendszer vezetőinek volt ilyen rövid hajuk, mint ma az összes fiatalnak, meg a szovjet katonák. A Hungáriának ez a fajta elhatározása, hogy mi elmegyünk együtt a fodrászhoz és megcsináljuk az újat, az egy közös akarat volt, és ezt egy pár óra alatt végre is hajtottuk. Bementünk a Gólya áruházba, és 80 forintért vettünk olyan stílusos öltönyeket, amit nyugaton is el lehetett volna adni, 200-300 márká, és 80 forintért vettük így. Szóval hihetetlen jó időben csináltuk ezt, hogy pont akkor lehetett olcsón bevásárolni olyanokat, hogy ilyet senki nem vett fel, mint amit mi. Eldöntöttük, hogy mi az utcán is hasonlóképpen öltözünk, meg a hajunk ugye eleve ez a saját reklámozásunk. Igen, ugye? ez egy saját reklámozás. Tehát, hogy mi jó, persze színesebb volt a színpad, természetesen, de az utcán is ezt a fajta 50-es évek rock and roll viseletét, egy kicsit szürkében, de azért viseltük. Tehát ahogy bementünk azért, ha megismertek, ha nem, az ki ez a, tudod, és hogy néztek nagy szemekkel. Tehát azért ez is benne volt a képben, de hát akkor már az egész ország megismert minket. Az első élményem az annyira meghatározó volt Hungáriával kapcsolatban, hogy először is kivágtam az aréna lemezborítóból a szemüveget, azt tudni. Ez minden alap gyereknek ugye megvolt, napközébe, csocsó. De mi, amikor harmadikba jártam, akkor mi Farsan, Gébálon, mi Hungáriának költöztünk, Limbo hintó ment, és akkor még nem volt ekkora bajuszom, ugyan volt, meg borotválkoztam akkor már, de én voltam a fenyőmiki. De mert hát nekem volt szemüvegem, meg tök jól nézett ki. És emlékszem, ha nem sértem meg, a Harsányi Bel volt a legjobb nő az osztályban harmadikban, és ő volt a Dolly. Én, mint zöldfülű, aki ugye abszolút a mentőszolgálattól kerültem Hungária együttesbe, hát azért nekem beletelt egy olyan fél év legalább, amíg megszoktam azt, hogy az utcán leszólítanak, hogy autogramot kérnek, hogy ezt hogy viseljem el, mert ugye azért ez így elsőre azt mondják, hogy na és hát mi ebbe nehéz, megmondom őszintén, szégyeltem magam az elején egy kicsikét, és hogy tényleg tőlem is ez nem hülyeség. Nem többnél még le is tagadtad. Hát arról nem beszélve, ugye a mentőszolgálatnál, hát én úgy gondoltam, hogy most úgy utólag elég viccesnek hangzik, de én úgy gondoltam, hogy hát jó, hát egy pár nyugat-berlini fellépésért én nem fogom abba hagyni az én jó kis mentőszolgálatos állásomat, ugye? Úgymond akkor azt mondták, hogy a nyugdíjas állás, ugye? Hát én szerettem dolgozni. És hát azért el is titkoltam jó alaposan, úgyhogy nem is tudták meg addig, amíg az első tévéfelvétel nem volt. Az igazi országos siker akkor jött, amikor az első ilyen tévés volt, az valamikor, mikor vettük? Pulzusban volt. Pulzus, de az a Vigadó. Május. Az május környékén? Tehát így a tévé is rákapott a dologra, a módos, táncos, stb. Még a módos Peti volt. A lényeg az, hogy csináltak egy ilyen negyedórás egy felvételt, egy negyedórás, hát ez a mai napig is egyedülálló különben, hát ez egy óriási. És mikor az lejött, hát akkor abban a pillanatban országos siker volt már. Szóval. Most ebbe jött a lemezgyári kép bele, ugye, hogy
nem érezték meg egyesek ott azért, hogy ez siker. Az akkori hatalom nem támogatott minket, de amikor Tokióban valaki világsztár lett, az alatt a 3 hét alatt megcsináltuk a Rock and Roll Party című lemez felvételét, és mire visszajött az ember, addiga már elment az első, úgy hívták, hogy első széria, 300 000 darab. Azt mondta az ember, nem kéne ebből többet nyomni. És a közönség bement a boltba, és azt mondta, hogy hol a Hungária. És akkor megálltak 800 000-nél. A Hungária és a vele importált tényleg kompakt kultúra azért az egy komolyabb flash volt minden autón. Ugye, mert hát azért mikrofonhajat, meg flittert mindenki látott már, de hát azért ez a csőnacis, helyes orrú cipős, sérós, zűrös zakók, meg szóval ez az egész cucc azért ez végérült. És szerintem az kell bátorság, hogy ezt valaki bevállalja. Gyere velem, rázzuk meg a szkár, egy kis csivét! Hoztak egy ilyen életérzést, és ezért nagyon szimpatikusak lettek nekünk, hogy nem gondoltam volna, de tudtunk egy párhuzamot vonni köztük és közöttünk, mert ők egy nehéz korszakba hoztak egy életvidám, bulis életérzést. A mi célunk ugyanez, hogy a hétköznapokban egy kicsit így lazítsunk az embereket, kicsit feloldjuk és bulizzunk. Van néhány olyan Hungária sor, amit én soha nem értettem. Mert valahogy nem esett le, hogy miről is szól az egész, és itt a Hotel Mentóban van az ominózus sor, a csókkirály kocsija almazöld Buick. Ez egy amerikai almazöld autó, és ezt én akkor értettem meg, mikor rákaptam a karaoke-ra. Eléggé el nem ítélhető módon belezúgtam ebbe a műfajba. A Hotel Mentól, ami a leginkább megy nekem. Tehát amit a leginkább el tudok énekelni, a leginkább fekszik, és a leginkább élvezem is az egészet. Tehát olyankor 2,5-3 perce én vagyok Fenyő Miklós. Messziről félik a Hotel Mentól, ott pompázik a tengerparton, amerről zöld színű reklámszöveg. Üdvözlő fénye, kiveri a szemet, honnan is tudhatnál. Gábrázatos helyen mennyi csoda várhat rád. Mindannyiunknak abban a pillanatban, ahogy megéreztük a sikert, kinyílt a fantáziánk, megnőtt az egónk, és megnőtt az önbizalmunk. Azzal kapcsolatban, hogy mi mindent tudnánk mit csinálni. És ez a sok-sok ötlet, ez a sok-sok elgondolás, ez a sok siker, ez az elkényeztetettség, amiben voltunk, ez valami annyira finom, langyos víz volt, hogy amivel ha megöntözik a virágot, akkor így jön kifelé minden. És előbb-utóbb elszívják a földet egymás elől, vagy a vizet egymás elől, és nem bírnak egy cserében megmaradni. 41 éve állok a színpadon, és azóta magyarul énekelek, és lehetőleg mindent, ami számomra öröm volt, igyekeztem megosztani a hallgatóságommal. Az ünnep pedig azt jelenti, hogy az egy szép dolog az ember életében, és ha ez tényleg megünnepelhetjük egyszer ezt, amiért fáradoztunk nagyon-nagyon sok évtizeden át így együtt, ahányan itt fellépünk, akkor ez egy jó dolog, és tényleg egy ünnep. Akkora volt a sikerünk, hogy egyszerűen mindenki, aki keresztbe akart volna tenni, az visszakozott. Akkor vettem észre először, amikor a szövegeinkben már nem kötöttek bele a Sanzon és Táncdal Bizottság, akik odáig állandóan mindenbe belekötöttek.
meg visszaadták, hogy ez nem jó szöveg, meg. Hirtelen annyira jó szövegeket írtam, hogy egy szót se változtattak meg benne. Hirtelen annyira jó volt, hogy a lemeznél már be se vitte a Sanzon Bizottsághoz, hanem önhatalmulag vállalva azt, hogy át sem megy a bizottságon, mármint, hogy oda el se jut oda, kiadta, és majd ők egymás között ezt úgy hiszták. Mi nem tudjuk, hogy a Hungária miért lett nagy, ha nagy lett. Azt tudjuk viszont, hogy mi kellett feltétlen, hogy nagy legyen. És ez mind, amit én mondok. Azt hiszem, ez kellett, hogy például az, hogy nagy személyiségek találkozzanak, nem tudom, de én azt gondolom, hogy nagy személyiségek voltak igazán. Viszont minden, ami ennyire belül ér, és olyan voltunk, mint a kukta. Tehát fönt az a kis fújyoka fölemelkedett, és az volt a koncert, ami azt a belső gőzt azt kieresztette, és akkor visszaugrottunk, és akkor próbálgattunk. Ha ez nem lett volna, akkor nem lett volna semmi. Éppen ezért mi minden ilyen szupernóva, vagy nem tudom, valamilyen szuper csapat, csak rövid ideig tud élni. Ez a természetnek a törvénye, gondolom. De ha akkor nem lett volna vége, akkor talán nem is lett volna ekkora legenda, mert minden nagy sikernek nagyjából 3 éve van. Ezt annak idején is elmondtam sokszor. Hogy van az első év, a feltűnés év, amikor nagyon nagy a siker, jön a következő év, amikor már alig várják, akkor még nagyobb, és van még egy harmadik év, amikor úgy nagyjából lecseng. Ez szerintem abszolút világjelenség. Tehát most hiába veszünk Elvis-t, a Beatles-t, vagy akármit. Én mai napig állítom, hogy Elvisnek is csak 3 nagy éve volt, a Beatlesnek is. Utána túlhaladta őket a divat. Mi olyat igyekeztünk mutatni a saját művészetünkön belül, amit még mások nem csináltak, és önmagunkat adtuk. Ezért lettünk úgymond országos sztárok. Én meg akartam maradni a sztárságon belül is egy olyan srácnak, aki egy külvárosi srác, zenész, szülei is zenészek, volt egy szaxofonom, egy zongorám, egy gitárom, egy tangóharmonikám, egy klarinétom, egy fuvolám, és mindegyiken játszottam. Akkor megszakadt valami. Mert lehet, hogy a mai napig is együtt zenélhetnénk, de hát a Beatles sem bírta. Hát nincs olyan tehetséges 4-es, vagy 5-ös, vagy 6-os, érted, amelyik hát olyan, mint a házasság, én mindig azt szoktam mondani, hogy nagy szerelemmel indul, óriási energiák, és aztán egyszer csak kifárad a dolog. És nálunk olyankor volt ez, nem kifáradás volt még, hanem olyankor történt meg az elválás, amikor még szinte a csúcson voltunk. Kitört a pesti limboláz, limbo, limbo, limboláz. Mindenki őrült, limbót ráz, limbo, limbo, limboláz. A limbo indó menetre kész, limbo, limbo, limboláz. Van még egy pár hely, te is beférsz, limbo, limbo, limboláz. Amit csináltunk, azzal nem okoztunk akkora félelmet valószínűleg a hatalom képviselőiben, hogy ezt megakadályozták volna. Inkább azt mondták, hogy jól érezzék jól magukat a fiatalok. Indulj be már! 4, 5, 6, ne tárd a szádat, haza a mankó, frankó, jankó, csúszhaladtad! Gyere! Utcabát akartam a Blaha Lujza téren, éjfélkor, szilveszter éjjel. Nem ám úgy volt, mint ez a mai világban, hogy na, minden sarkon utcabában szilveszterkor. Soha nem volt ilyen még. Soha. Korvináz áruház elé fölépítettem egy színpadot, volt egy nagy háttér, a Kékes Zolinak a gitáros figurája volt a háttér, egész a Korvin tetejéig ért fel. Az egész Blaha Lujza teret kiürítettem, hát azért nem én, hanem kértem hozzá segítséget. Elmentem a hangnemezgyártó igazgatójához, akit úgy hívtak, hogy Bors Jenő, és azt mondtam, hogy kérek egy kis támogatást ahhoz, hogy utcabát rendezett szilveszter éjfélkor. Minden szó, ami ebben a kérésben elhangzott, az tulajdonképpen olyan volt, hogy kapásból azt mondta volna rá egy akkori hangnemezgyártó igazgató, hogy nem. Meg vagy őrülve, mit akarsz? Ilyen felhajtás szilveszter éjjel, utcabát, pénzkészé? Menj innen a fenébe. Nem, ő a következőt mondta, rendben van, adok 500 000 forintot, ezzel támogatom a koncertet, de semmit nem intézek az ügyben, neked kell végigjárnod az összes hatóságot, hogy ezt meg tud csinálni. Utcabáról jött a hír, szomszéd hát
összejöttünk, hogy este 7 körül. Gyere! Akkor én fölmentem az acélhoz. Itt egy háztömbben laktunk. És láttuk itt egymást sokszor, meg én gyerekkoromban is látott itt engem. Szóval valahogy úgy ismert. Bementem hozzá. Mondtam, hogy nekem arra lenne szükségem, hogy a Blahalújza téren 82-ről 83-ra Viradóra egy nagy Hungária utcabál legyen. És hogy ebbe tud nekem segíteni. Azt mondtam, menjek be holnap a Fehérházba, és nem tudom, hogy kit keressek. Kerestem. Befogadott, fölhívta a budapesti rendőrfőkapitány, megmondta, hogy Fenyő Miklós fel fogja keresni, és azt kérjük, hogy adjon ahhoz engedélyt, hogy a teret a parkoló autóktól kiürítsük. Az a nap, december 30-a, amikor azt láttam, Blahalújza téren minden autóra ki van téve, hogy holnaptól tilos a parkolás. Az volt egy olyan érzés, tudtam, hogy miattunk, tudtam, hogy itt lesz a koncert. Hát ez csoda volt. A raktópartig véget ér, de nincs még semmi veszve. Ha nem voltál ott, eljössz majd a következőre. Ott leszel! A raktó hangja mámorító, táncolj az érítő. Gyere hát, velünk jár, itt az idő. Gyere hát, velünk jár, itt az idő. Hogyha Hungária, akkor az biztos jó lehet. Tehát amikor elérjük ezt az időszakot, ez kb. 2,5 év, amikor már úgy megy a szekér, már sinem van a banda, már tapsok vannak, már aranylemezek vannak, és minden siker van, és pénz van, akkor jön az, hogy már nem egyfelé húz a banda, hanem mindenki azt mondja, hogy ez én vagyok. És akkor elkezdődik a frakciórabombás. Ezek tényleg jönnek. Legalább rockit játszanának. Akkor felteszem legalább a szemüvegemet, jó? Ez az eredeti Hungária szemüveg. Fiala János azt mondja Fenyő Miklósról, hogy ő a magyar John Mayall. Mert hogy John Mayallnak a blues breakezében volt egy csomó zenész, aki megfordult, és onnan ő nevelte ki John Mayall tulajdonképpen a világhírű zenészeket, és ez Fenyőre is jellemző, egy erős menedzseri vénával rendelkezik, rengeteg felfedezetje volt, és rengeteg embert juttatott a csúcsra. Na, Sandy! Hol vagy? Gyorsabban. Én vagyok a gitár. Jó. Még egy kör, esetleg. Come on deck and with a child, let's let him know that we're alive till the break of dawn, be out for more. Gotta live it up and set it down. Get in the groove and play the town. Got a lot of rhythm in my soul. Well, now, baby, let's go tonight. Together, you and me. Baby, when you hold me tight. Ooh, what you do to me. The big black hands on the clock. Tell me that it's time to rock. Got a lot of rhythm in my soul. El lehet képzelni még, hogy valaha egyszer újra összeálltok egy koncert, vagy akár egy turné erejéig? Tehát az orvosoktól kéne megkérni. Lehet, hogy az orvosokkal is kéne egy interjú. Általános, egy nagy rutin. Gyerekek, én a befektetők oldalán állok, igen. Nagyon nagy üzlet. Én is a befektetők oldalán, az orvosok által befektetni. Én mindesetre
szeretnék egy ilyen bulit még, mert azért ezekkel az emberekkel együtt még a színpadra állni és ezeket a slágereket eljátszani, nem beszélve a közönséggel, ahol biztos vagyok benne, hogy családok eljönnek, mert azt tapasztaljuk, hogy a mai fiatalok úgy ismerik a dalokat és éneklik és szeretik. Úgyhogy én szeretném, ha megcsinálnánk, és hogyha azt kérdezed, hogy bízom-e benne, akkor azt mondom, hogy bízom. Én azt hiszem, hogy ha még egyszer összejönnénk, az nem a mi akaratunk lenne, mert mi most is akarjuk. Bármikor szívesen állnék én is, meg tudom a többiek gondolatát is. Együtt játszanánk, újra próbálnánk egy kicsikét, kiszakadnánk a saját világunkba, és azt mondjuk, hogy ünnepeljük meg azt, mert ez konkrétan ünnep. Tehát mikor tegnap együtt voltunk hatan, az nekem ünnep volt, mindenki ott volt, csak hogy néztem tényleg egy jó osztálytalálkozót, hogy a puzzle visszaállt az egész, és mindenki az volt, aki... Ezzel kezdődött az életem, már ez a fajta életem, a színpadi életem. Én remélem, hogy lesz. A közönség akarat ki kell, hogy váltson egy támogatói akaratot. Na, ez talán egy jó kifejezés. Mert a támogatás nélkül ezt nem lehet létrehozni. És hogyha jelentkezik valaki, aki komolyan gondolja azt, hogy ezt megcsinálja, mert úgy érzi, hogy képes rá, akkor én mindig komolyan veszem, és leülök vele, és beszélgetek. És kiderül, hogy az anyagi feltételei nem tudnak összeállni. Hát ugye már kisebb a Népstadion, már nem fér be annyi ember, mint annó 95, amikor zsúfolva volt. És én azt vallom, hogy egy ilyen koncert ma még mindig csak ott tudom elképzelni igazán. Tehát nem tudom elképzelni a felvonulási téren, ahol ingyen sörosztogatás, meg virslielés, meg közben összesen 200 000 ember és a Hungáriát hallgatja. Volt már ilyen ötlet is, de valahogy nem igazán lelkesedem én. Olyan ötlet is volt, hogy az arénába csináljunk 5-öt egymás után, vagy 10-et, vagy mit tudom én. Ez egyébként még mindig talán nagyobb kedvem lenne, de igazán nekem egy Népstadion koncerti teltházas az, ami valamit jelentene. Üdvözlünk titeket az MTV Iconon. Hogy érzitek magatokat? Még jól. Hát ez az. Gyertek, időjünk el. Nem merem meg. Merre? Erre utánam. Hogy érz? Milyen előadókat ismertek egyébként a fellépők közül? Kiket hallgattatok már? Zora. Ismerünk Zorát? Igen, az nagyon jó. Nekünk is már csinált valamit, és marha jó volt. Nekem tetszett. Én úgy érzem, jó barátaim, a Roy és Ádám. És ez marha jó volt. Jó volt, Séda. igen. Sédáról nem is beszélve. Kiket vártok a legjobban? A kis tehenet várjuk. Igen? Igen. Én meg a nagy tehenet. A Kispál és a Borzat. Én várom, hogy visszatartástam magam. Volt már ilyen egyébként az életetek, hogy végig kellett nézni különböző előadókat, hogy titeket dolgoznak föl? Igyekeztünk elkerülni. Ugyan nem lehet térni elől. Nem teljesen sikerül. Egyszer el kellett énekelnem önmagamat, mert más nem tudta elénekelni. Azóta a dalcíme, hogy Neon Parádé. Nem is ért. Volt egy felvétel, behívott a Dorosba és mondta, hogy énekeld ezt a számot, mert senki nem birkózik meg vele. Majd jött Puskás Peti és 5 hanggal lejjebb, vidáman elénekel. Na hát. Ez is valami. Mi lesz szimpatikusabb, hogyha valaki átdolgozza a dalt, vagy az, aki mondjuk nagyjából autentikusan egy az egybe eljátsza? Hát majd meglátjuk, milyen hatás lesz. Az összhatás. Lehet, hogy az a veszélyesebb, ha megpróbálja egy az egybe eljátszani. Ja. Úgyhogy az mindig egy jó menekülő út, hogyha azt mondja rá, hogy ez egy feldolgozás volt. Miközben szerettem volna egy az egybe eljátszani. Meg azt fogjuk mondani, ez a feldolgozás nagyon jól sikerült. És az eredeti életérzés volt a legfontosabb. Ja. Nekünk egyébként jó, hogyha feldolgozzák a viccelést. Dől a jogdíj! Nem. Igen jó érzés, ha feldolgozzátok a dalaikat. Egy álom vált valóra. Valóban háklis vagyok a szövegekre, de az az igazság, hogy ha valaki valami szellemességet bele tud vinni, vagy valami kreatív dolgot, akkor nem bánom, hogyha erre az alkalomra megváltoztatja, de ehhez tényleg kell, hogy legyen valami tehetség benne. És én attól félek igazából, hogy ha kell, hanem össze-vissza változtatgatják, azt viszont én nem nagyon bírom, ezt tényleg őszintén mondom.
Szeretném, hogyha a dalaimhoz hozzányúlnának, átalakítanák és kifacsarnák őket. És egész más szellemben adnák elő, mint ahogy azt én kigondoltam. Én csak az eredeti borzalmas akartam lenni. Igen. Elnézést. Ezért álltunk össze annak idején, hogy egyszer majd 31 néhány év múlva 13 zenekar eljátsza ezeket a dalokat. Tulajdonképpen ez volt a motiváció.